Nos, hát sikeresen szétszedtem a D-Boys Kar 98-asomat, ez egy gázos verzió, ugye. Itt a belső cső. Elég jó darabokra lehet szedni, jól meg lehet vizsgálni. Az egész belseje fém, kivéve itt a hopáp alkatrészeket, hopáp gumit ugye, laprugó leszorítója, a tárfészek, teljesen fém az egész, valamint a külső cső, elég jól megmunkált darab, szépen illeszkedik, nagyon szép. Hát ez az, ami már kevésbé tetszik nekem, eléggé, hát nem a legjobban van összerakva, fogalmazzunk úgy. Itt van a tus védő hátulja, ez is teljesen fém, valószínűleg acél, mivel elég nagy súlya is van, valamint a különböző csavarok, kisebb alkatrészek, ez az egy elem még műanyag. Aztán itt van ez, hát ezzel voltak gondok a tömítésekkel, amiket nagy nehezen megoldottam, most már nagyon jól működik. Valamint a fa alkatrészek, hát látni, hogy kínai fából vannak, de annyira nem rosszak. Hát elég könnyű. De árérték arányban szerintem bőven megéri. Elég messzire elhord a puska. Pontos is. Bár az elején kicsit trükközni kell vele, amíg megcsinálod a